Növényekből készített főzettől a meddőnőkből boldog anyák lesznek, a masszírozáshoz használt pakolástól a gerincbeteg újra járni tud, az arckrémtől pedig megfiatalodik az ember bőre, állítják a fitoterapeuták. A füves emberek, javasasszonyok 1000 éves hagyományokat őriznek. Szerintük a természet erejével sok betegség kezelhető lenne, főleg hagyományos orvosi felügyelet mellett. És mit mond a növények gyógyerejéről a laboratóriumban dolgozó kutató? Ősidők óta alkalmazzuk őket külsőleg és bensőleg, gyógyításra és szépítkezésre, megelőzésre és terápiás orvoslásra. Fügbenfában van az orvosság. Volt idő, amikor mágián végezte az, aki ezzel gyógyított, más pedig Nobel-díjat kapott azért, mert ezekből állított elő egy forradalmi újdonságot. A gyógynövények a 21. században a reneszánszukat élik. Az emberek hány százaléka hisz a gyógynövények hatóerejében, és hány százaléka bármi másban? Nálunk Magyarországon körülbelül 2-3% az, aki a gyógynövényekben hisz és használja a gyógynövényeket. Ugyanakkor nyugaton vannak olyan országok, például a franciák 30%-a. Az ország füves emberével, akit mindenki csak Gyuri bácsinak hív, a bükkben kutakodtunk a gyógynövények után. A termőhely nagyon-nagyon sokat számít. Ugye ők most itt a bükkben olyan környezetbe teremnek, ahol szubalpesi a klíma. 6 éves kora óta járja az erdőt, és azt mondja, a lábunk alatt hever a patika. Ez a Veronika nagyon-nagyon jó koleszterin csökkentő. Ez a nagyútifű rendkívül jó köhögésre, nagyon jó aranyérre. Ha fáj a fogam, oda teszem így, összehajtva a fogamhoz. Ez például a közönséges ciszkafarknak a levele elősegíti mondjuk a petejérést, elősegíti a menszesznek a görcstelenítését, amellett viszont nagyon jó még a májra is. Hihetetlen, de a tisztáson lépésenként megállunk. Mindenhol mindig talál valamit a Gyuri bácsi, nem igazán haladunk, csak pár centiket arrébb. Mindenhol találok valamit. Amit visszamenőleg 800 évre már ősei is fogyasztottak, és gyógytalként szürcsölgettek. Alig múltam 82 éves. És hát hál' Istennek nincsen semmi egészségi problémám. Én gyerekkoromtól, 6 éves koromtól iszom a gyógynövényt, az én nagyanyám egy falunak volt a javasasszonya. A gyermekként megszerzett tudást sokáig titkolta, ugyanis a szocialista érában szabályszerűen tiltották a gyógynövényekkel való orvoslást. A kapcsos korpafű csak olyan helyen terem meg, ahol rádium van a talajba. Ez az egyik feltétele annak, hogy ő megteremjen. És ez milyen hatással van így az emberre? Rákellenes sugáranyag, tehát gyógyítja a rákot. Szinte minden nyavajára tud gyógyírt, amit nem hagy elveszni, lányára bízza az ősi recepteket. Azt látom, hogy az a fajta örökség, amit kaptam tőle, ez egyrészt a növényekről való tudás, másrészt pedig az embereken való segítés. És ez egy olyan erős örökség, amit úgy érzem, hogy tovább kell vinnem. Időközben Gyuri bácsi szemébe könyv szökik, meghatódik, aztán újra a teafüvekről mesél. Nyers krumplilé nagyon jól lugosít, a cékla nyersleve nagyon jól lugosít, megelőzhető vele a ráknak a kialakulása, mert logos környezetben, természetben nem marad meg a rákos sejt. Külföldről is érkeznek hozzá köszönő levelek, de leginkább azokra büszke, amiket korábban meddőnek vélt asszonyok küldenek neki. Hány házaspár köszönheti önnek azt, hogy lett kisbabájuk, és jött ide önhöz elkeseredve? Hát akik visszajelezték, már 80 körül van. Legérdekesebb számomra 42 éves nő 6 lombik után, és a mi programnak köszönhetően annak a végén 1 hónapon belül áldott állapotba került és megszületett a kislánya. Utunk Bükkszentkeresztről Egerbe vezetett. Jó napot kívánok! Ahol egy modernkori javasasszony fogadott minket. Édesanyám is ezzel foglalkozott. Ő Lukácsné volt, mondhatom azt, hogy az egész ország ismerte, sőt az ország határon túlról is jöttek hozzá betegek, ugyanúgy, mint ahogy hozzám is. A 90-es évekig tanárként dolgozott, majd édesanyja nyomdokaiba lépett, aki időközben Amerikába ment gyógyítani. A receptszabadalmak és Mária viszont maradt. Tovább gyűjti és gyógyítja az embereket. Egyéni terápiát végzünk. Minden embernek más-más keveréket kell javasolni. A diagnózis felállítása minden esetben az orvos feladata. Titkos receptekből előállított teakeverékek ezek. A prostata teján át a vértisztító tejákig, a lábszárfekély gyógyítására való tejákig. Amiben lehet hinni és kételkedni is, viszont azt, aki ide belép, már nem kell győzködni. A füvekben van minden bizadalma. A gyógyteják nem úgy hatnak, mint egy erős gyógyszer vagy egy injekció.
hogy szinte egyik pillanatról másikra jobban leszünk tőle. Ezeknek idő kell. Ami itt folyik, az nem tüneti terápia, hanem okiterápia. Hoztam akkor a tejáját, Ancika, ugye az emésztőszervi problémákra. Szájról szájra terjed a híre. 3-4 napig feküdtem szinte, ha bajom elért. Most ilyen problémám nincs. Ez az asszony 1 éve issza a keverékeket, állítja, hatott rá. Lassacskán még a gyógyszereket is elhagyta, persze mindezt orvosi felügyelet mellett tette. Mivel hogy gyógyszert ugye nem szedek, és sokkal jobban érzem magam a gyógyteától, nyilván csak ettől lehetek jobban. Mivel a Föld növénytakarójának alig több mint 6%-át vizsgálták meg abból a szempontból, hogy rendelkezik-e valamilyen gyógyító hatással, kijelenthetjük, hogy beláthatatlan lehetőségek rejtőzködnek még a természet patikájában. Édesgyökér például 4000 év óta használatos. A legújabb kutatások kimutatták róla, hogy például az emberi testben lévő zsírlerakódás gátolja, illetve megszünteti, csökkenti. Klinikailag bizonyították, hogy a hízásra való hajlam, mint genetikai adottság módosítható az ázsiai édesgyökérrel. Csökkenthető a testzsír, ráadásul a legkritikusabb helyeken. Mennyit tudok ettől fogyni? Hogyha valaki egy picit odafigyel a táplálkozására, 10-20 kg-os fogyás is bekövetkezhet egy év alatt. A kendert pedig orvosi célokra használják. Nagyon gazdag az omega-3, 6-9 zsírsavakban a kendermag, illetve az ebből kivont olaj. Ez pedig elsősorban az idegrendszer működéséhez, a szívérrendszeri bántalmak megelőzésére nagyon hasznos lehet, illetve hát a különböző reumás, izületi fájdalmak enyhítésére bizonyult hatásosnak, és hát ezeket nyilvánvalóan kutatások igazolják. Ahogy a gyógyászatban, a szépségiparban is évezredek óta visszanyúlnak a természethez. 100 féle növényt használunk. Molnár Ferencet híres édesanyja tanította meg a növényi fortéjokra. Mennyi időbe telt, amíg kikísérletezte azt, hogy mi mire jó? Az első 2-3-4 év nagyon göcsörtös volt, és hát nem egyszer emlékszem rá, amikor anyám szentségelve éjszaka öntötte ki a rosszul sikerült keverést lábosostul, mert éppen kísérletezett, de nem volt rest, és újból nekiállt, és lehet, hogy hajnali 3-ra, de készen volt az, amit ki akar találni. A szocializmusban az édesanyja is kegyvesztett volt, de az évek alatt kiharcolta az elismerést. A Magyar Köztársasági Érdemrend kiskeresztjével tüntették ki. Ő az egyetlen mesterkozmetikus, aki ilyen magas állami kitüntetést kapott. A levelét használjuk a cickafarkfűnek, amelyik én szerintem és az édesanyám szerint is sokkal, de sokkal jobb nyugtató jellegű gyógynövény, mint például a kamilla. A kamillában nagyon sok az allergizáló anyag. Ahogy ő mondja, meg kell tanulni bőrül, hogy a kozmetikus felismerje, kinek mi a baja, és arra mi a gyógyír. Konkrétan most leég a fejem, tehát az lehet, hogy valamitől történik teljesen a normális, vagy pontosan így van. A jó kis magyar erős paprikának a kapszaicin tartalma az, ami ezt a rendkívüli bőrpírt csinálja. Egy nagyon erős gyulladáscsökkentő és fájdalomcsillapító hatással van. A biorózsaszírom itt van benne, itt lehet látni. Ez pedig már a boszorkánykonyha. A világkozmetikai ipar az úgy dolgozik, hogy kivonatokat készítenek a növényekből, és akkor abból tesznek hozzá egy kicsit, és úgymond benne van a növény. A mi esetünkben pedig, ahogy a magyar nyelv is mondja, szőröstül, bőröstül vagy tokkal vonóval effektív növényi tartalma van. A hölgyek állandó ellenségeire, a cellulitre, a ráncokra, a megereszkedett bőrre is alkalmazzák a füves keverékeket, amelyek hozzávalóit biotermelőktől, saját biogazdálkodásokból és a mezőkről szerzik be. Tessék számolni, egy elég kellemes élete van. Az ajurvédikus orvoslásról Siófokon beszélt nekünk dr. Skopincev Dimitrij, aki az egykori Szovjetunióban sajátította el ezt a tudományt, viszont évek óta itt Magyarországon alkalmazza. Akoniti gyökér. Ez használunk külsőleg izületi gyulladásra. Vagy zsikarana. Ilyen gyógynövényekkel az ajurvédában például a női szexuális kapacitást lehet fokozni. Lehet fokozni. Ide hozzá már csak azok érkeznek, akik elvesztek a gyógyítási módszerek útvesztőjében. Hát van olyan esetek, amikor például hoznak egy 2,5 éves kislány, aki nem tud járni. Pákolások, borohatások, kompresszek, masszázsok, fürdő. Ami minden növényből áll, gyógykészítmények, fitoterápiás kiegészítők ettelhez. És úgy lassan gyerek kezd járni. Növényi olajat öntenek a fülbe, csepegtetnek a szemre, a beteg testfelületét gyógyanyagokkal borogatják, a forró fürdőt is növényi kivonatokkal végzik. Gerinc problémám van, sérvem van. Otthon volt kezeltetve, de sajnos semmilyen pozitív nem volt. 4 kézláb jött ide, hogy fog elmenni? Vonaton és nagy bőrönte.
Az ajurvédikus orvos szakértőhöz a világ minden részéről érkeznek. Ő azt mondja, amit a többi fitoterapeuta is alátámaszt, a hagyományos orvoslást ötvözni kell a növényi orvoslással, és akkor garantált a gyógyulás.